Köszöntöm Önöket, tekintsék meg mai adásunk tartalmát! Január 17-én került sor a Vince napi vesszővágásra az Opus Szari Nemzeti Történeti Emlékparkban, melynek során Kertész Péter, ügyvezető igazgató köszöntötte az ott megjelent borrendek tagjait, ezek után a borrendek együttesen vonultak végig a szegedi tanyához, ahol Kalmár István hegybíró vizsgálta meg a lemetszett szőlőveszőt és jósolta meg az idei termést. Az új tagok beavatása mellett nemzeti italunk a Fröccs című kiállításra is sor került az emlékpark területén. Stábunk a helyszínen készített interjúnkat. Most ezeket a felvételeket tekinthetik meg. Itt vagyunk az Opus Szari Nemzeti Történeti Emlékparkban a Vince napi vesszővágás nevezetű rendezvényen. Milyen programok várták idén az ide látogatókat? A Vince napi vesszővágás ugye tulajdonképpen egy nagyon-nagyon régen visszanyúló hagyományőrző rendezvény az emlékparkban, de mindig picit szeretnénk új dolgokat belecsempészni, új dolgokat belelopni minden évben. Az előző években konferenciákat hoztunk le, az idei év viszont teljesen a néprajzi értékeink megőrzésére, valamint a hungarikumaink bemutatására specializálódott. Ugye a Vince napi vesszővágás keretében megtörtént már a termékenységi jóslásunk, a borászok azt mondják, hogy kitűnő termés várható, úgyhogy mindenkinek felhívnám a figyelmét arra, hogy el kell pusztítani az óborokat, hogy hely legyen majd a kiváló újbor termésnek. Úgyhogy javasolnám, hogy ürítsük ki a hordókat a télvíz idején, hiszen a farsang most kezdődött. Viszont a hungarikumainkat is szerettük volna bemutatni, hogy a borívásnak, hogy egy magyar speciális fajtáját, a fröccsöt is láttassuk az ide érkező kedves látogatóknak. Ugye a szódavíz, a székvíz, a hungarikummá minősült, és a kiállításunkkal azt szerettük volna bemutatni a hungarikum kiállító helyiségünkben, hogy a magyar fröccs szokások igazából évszázadok óta már, és hát már azt mondom a 19. század vége óta, 20. század eleje óta szinte változatlanok maradtak, és azt gondolom, hogy őrizzük ezt a hagyományunkat, de a történetét kevesen ismerték, hogy a kiállítás tárgyak bemutatásán kívül a fröccs történetével is foglalkozik. Voltak esetleg változások az elmúlt évek rendezvényeihez képest? Hát mindig vannak változásai, hogy az elmúlt években főleg nagy rendezvényekre koncentráltunk. Most már az emlékpark az idei évben ugye számos új változáson ment keresztül, hát most már szezonálisan működő emlékparkunk egész évben látogathatóvá vált, úgyhogy télen is érdemes idejönni mindenkinek, hiszen sok új kiállítást nyitottunk meg, összesen 12 történelmi néprajzi kiállításunk van a Rotunda épületünkben, az új látogatóközpontunkban háromdimenziós mozivetítőteremmel várjuk az ideérkezőket, és a skanzent is megújítottuk új látnivalókkal, felépítettük az Ányási Pallavicsini kápolnát, és a vallási néprajz keretében bemutatunk délalföldi temetkezési rekonstrukciókat, valamint egy stációval, és több szent szoborral is bővült az emlékpark. A rendezvényeink így 2016-ra főleg néprajzi jellegű rendezvények lesznek, amely a délalföldi paraszti hagyományokat igyekszik majd bemutatni, és emellé kapcsolódnak majd vallási rendezvényeink, úgyhogy a következő ilyen nagy rendezvényünk a húsvét lesz, sok szeretettel várunk mindenkit, de a kicsit a tudományos életbe is bekapcsolódtunk, úgyhogy új kiállításaink is lesznek, látható lesz az idén nálunk a Nagyszent Miklósi aranykincsek másolatai, de még számos olyan meglepetés lesz, amit nem szeretnék elárulni. És milyen új beruházások várhatóak még itt az emlékpark terén? Hát kezdeném a legkorábbival, hiszen a Magyar Királyi Csendőr Bajtárs Szövetséggel együtt működve a skanzenben létrehozunk egy csendőrőrszobát, ez is érdekes lesz majd, mint a tudomány szemszögéből, mint pedig a múzeológia szemszögéből
megvizsgálni, hiszen nekünk be kell mutatnunk azt az életet, azt az életformát, amely a megelevenedett skanzenünkben látható. Idáig is volt csendőrünk, de ilyen csendőrőrszobát, csendőrkiállítást még eddig nem tudtunk létrehozni, ez is meg fog valósulni. Az idén egy nagyon nagy munkába fogunk a Feszti körképpel kapcsolatban is, hiszen 1995 óta nem történt akkor a munkálat, amit az idén vágunk bele, egy teljesen restaurálás, teljes portalanítás, illetve az elhalványodott részek újrafestése is lesz. Ez a látogatókat nem kell, hogy elkeserítsen, 4 hónapig fognak tartani ezek a munkálatok ugyan, de főleg éjszaka fognak dolgozni, tehát azokat a munkákat, amik nem éppen látványosak és eltakarnák a kép részleteit, éjszaka fogják a restaurátor művészek megvalósítani, hiszen a kép nem természetes napfényben, hanem mesterséges fényben van, tehát őket ez nem fogja zavarni, viszont a látogatóknak nagyon nagy érdekesség lehet, hogy belekukkanthatnak egy picit a kulisszatitkokba, és a nappali munkálatok közben lesznek tárlatvezetések, rendhagyó tárlatvezetések, ahol a restaurátor művészek egy picit láttatni engednek az ő munkájukba, de azt hiszem, hogy ez nagyon érdekes lehet. Sőt, hát már több ország jelezte részvételi szándékát, hogy megnézik, hiszen ritkán adódik az életben, hogy egy ekkora monumentális alkotást restauráljanak, és ilyen hosszantartó restaurálás legyen, és ennek keretében egy konferenciát is szervezünk. Az International Panorama Council azokat az országokat összefogó szervezet, amik körképeket mutatnak be, nálunk rendezi az idén jubileumi konferenciáját, aminek keretében még csak tervünk, de elárulhatom, hogy szeretnénk egy új kiállítást is megnyitni, amely a híres erdélyi magyar panoráma körképet mutatná be, amely most jelen pillanatban Lengyelországban van, de már megkezdtük a tárgyalásokat, úgyhogy ezt is lehet majd látni az Ópuszta-szerű Nemzeti Emlékparkban, illetve ennek megmaradt darabjait, mert tudjuk, hogy ez nagy részt megsemmisült, de 15 darabját szeretnénk itt kiállítani. A vincenapi vesszővágáson itt az Ópuszta-szerű Nemzeti Történeti Emlékparkban, ugye Fröccs kiállításra is sor került. Honnan jött erre a kiállításra az ötlet? Hát tulajdonképpen a Ópuszta-szerű Nemzeti Történeti Emlékpark munkatársai kértek föl minket erre a feladatra. Itt, ahol állunk ebben az épületben, kialakítottak egy Hungarikum sarkot, vagy Hungarikum tárházat, és itt terveznének ebben a témakörben különböző időszaki kiállításokat. Ez a tárlat az első, tehát nyitja tulajdonképpen a sort, és hát ez a kiállítás csak úgy jöhetett létre, hogy a szervezésbe bevontak magángyűjtőket is. Múzeumi műtárgyakat nem olyan egyszerű kiemelni a gyűjteményekből, de magángyűjteményeket jobban lehet ilyen típusú célokra használni. Szanka József borászati gyűjteménye, illetve Bánfi István gyűjteménye egyesült szimbolikus módon a tárlat kapcsán. Tehát a bor találkozása szódával, szódavízzel így alakult, így formálódott a Fröccs témakör, és hát több hónapon keresztül tekinthetik meg a látogatók. Az is cél, hogy az emlékparkot felkeresők itt megismerkedhessenek. Bízunk benne, hogy majd egy következő kiállítás alkalmával, például Csongrád megye értékeivel is, vagy a Dél-Alföld értékeivel, olyan kulturális termékekkel, olyan elemekkel, amelyek ennek a tájnak a hírnevét vihetik el tulajdonképpen másfele is. Milyen hagyományokra tekint vissza a Fröccs? Mit lehet erről tudni? Nagyon érdekes, hogy azt gondolnánk, kifejezetten ez az italféleség csak a magyarsághoz köthető. Én úgy látom, viszonylag kevés forrás áll rendelkezésre, hogy máshol is, más országokban is jelen van. Amitől tulajdonképpen magyar ez az italféleség, az a sokféle variáció. Tehát máshol, ahol fogyasztják spritzer, meg egyéb más elnevezés alatt, nincsenek ilyen bonyolult és ilyen sokszínű keverési arányok, tehát általában a kisfröccsnek megfelelő italokat tudjuk fogyasztani. Itt elhangzott a kiállítás megnyitó kapcsán is, hogy monarchikumnak is mondhatnánk.
ezt aki jár például a mai Szlovénia területén, esetleg Észak-Olaszország bizonyos térségeiben megtalálja, igaz, hogy más összetevőkkel, de jelen van. Hogy hogyan is honosodhatott meg Magyarországon, ez mind a mai napig egy jó kérdés, illetve hogyan vált népszerűvé. Az bizonyos, hogy különféle ásványvizekkel, gyógyvizekkel már keverték a bort, tehát például a füredi vizet az 1820-as években használtak erre a célra. Akkor vált népszerűvé, amikor a szódagyártás is széles körben elterjedt, megfizethetővé vált a szódavíz. Voltak azért olyan időszakok, amikor például a szóda drágább volt, mint a maga a bor. Tehát itt mindenféleképpen több tényezőnek kellett ahhoz teljesülni, vagy több tényező játszott közre, hogy egy széles körben fogyasztott itallá vált. Arról is sokat vitatkoztak 19-20. Század fordulóján például, hogy milyen bor alkalmas fröccsnek. Voltak, akik amellett érveltek, hogy nem jó ez a spritzer rendszer, így is hívták, mert sokszor a vendéglátósok, kocsmárosok, vendéglősök nem megfelelő minőségű bort tettek a vendég elé fröccs formájában. Egy további kutatás tisztázhatja majd tulajdonképpen azt, hogy milyen lépcsőfokok vezettek ahhoz, hogy gyakorlatilag a nagyvárosoktól a tanyaközpontokig, csárdákig, kiskocsmákig bezárólag szinte mindenhol a fröccs, illetve a szóda, víz és a bor különböző keverési arányában előállított italok hát közkedvetté váltak, és a mindennapi italkultúra részeivé lettek. Ugye, ha már a fröccsről van szó, önnek melyik a kedvenc fröccs fajtája? Ez egy érdekes kérdés. A Szanko Jósi barátom hatására lettem nagy hosszú lépés fogyasztó. Tehát korábban inkább tisztán ittam a borokat. Ha keverni kellett, akkor a kis fröccs, de valahogy a vele eltöltött találkozások meg idő rám is hatást gyakorolt, és én is inkább a hosszú lépés párti lettem. Ugye ennek az egy nagy előnye a nagyobb vízbevitelnek, hogy a másnapi esetleges problémákat ezáltal az ember tudja orvosolni, úgyhogy ahogy itt a mára idézetben is hallottuk, vagy az idézetből, tehát mindenféleképpen egy jó találmány ebből a szempontból. És önöknek melyik a kedvenc? Én a kis fröccsöt említeném, és a hosszú lépést, a kettőt mondjuk így egyenrangúként, és a kis fröccsöt párosával. Tehát ugye egy kis fröccs, 2 deci ital, hogyha igazán szomjas az ember, nem biztos, hogy elegendő, azt párosával kikérve, illetve valóban nyári melegben frissítőként a nagyobb szódavíz arányú hosszú lépés lehet. És még az a gondolat jutott eszembe, hogy itt ugye ez a kiállítás tulajdonképpen a fröccsnek a kultúrtörténetét mutatja be. Ugye ezek a hungarikumok, ezek az értékek jelentős tradícióval bírnak, nagy múltra tekintenek vissza, viszont ahhoz, hogy ezek tényleg értékek maradjanak, fontos, hogy életben tartsuk őket, és nyilván az adott generációk, élő generációk azok, akik életben tudják tartani, illetve tovább tudják adni mindezt, és hát úgy gondolom, hogy éppen ezért a fröccs fogyasztásával is ezt a célt is szolgáljuk a saját magunknak nyújtott élvezet mellett. Hát én is a hosszú lépésnek vagyok inkább a híve, de hogy melegszik az idő, vagy hűl az idő, úgy hígul vagy úgy nem hígul a bor. Télen szívesen iszok meg egy gyengébb rizlinget, kövidinkát tisztán, tavaszi időkben kis fröccsök, és nyári nagy melegben pedig a hosszú lépés. Bár a tanyavilágban én pusztaszerű vagyok, azt szokták mondani, hogy a fröccsnek a már nem iható bort szódázták. Erdélyben is találkoztam ilyen gondolatokkal, hogy a noha és az ilyen direkt termő borokat, ami igazán húzós, ezt a barátaim jobban el tudnák mondani, meg többször találkoztak vele, hogy a kemény borokat hígították, nem is szódával,
Koront környékén találkoztam, hogy borvízzel, ami szénsavas ásványvizekkel hígították. Ez különben érdekes lehet, hogy ugye apafi is nagyon sok helyről előjön, hogy nagyon nagy borivó volt, küküllőmenti borokat iszogatta, és vizezte, valószínű, hogy ő is már ezekkel a borvizekkel hígította ezeket a borokat. Mióta foglalkozik ilyen kiállítási tárgyak gyűjtésével, illetve melyik a kedvenc kiállítási darabja? Édestóban most már 40 éve gyűjtöm a régiségeket, főleg katonai, militáris dolgokat, de a népi dolgokat is gyűjtöttem, és emellé szorosan, vagy ebbe beletartozik a szőlészetborászathoz kapcsolódó tárgyaknak a gyűjtése is. Hát kedvenc tárgyat nagyon nehéz kiemelni, mert szinte mindegyikhez van, hogy akitől kaptam, ahhoz kötöm, vagy ritkasága miatt éppen, vagy szóval szinte mindegyik tárgyhoz valamilyen emlék köt, és ezért nehéz nagyon kiemelni. Most itt a szőlészet, vagy ebből a kis kiállításból kellene kiemelni, akkor érdekességként a nem soás feliratú szódás üvegek állnak legközelebb hozzám. Nyilvánvaló ez kapcsolódik ahhoz, hogy a gyűjtési területem egyik része az a Horthy korszak, két háború közötti Horthy korszak és Trianon, és ez beletartozik, beszoktam csempészni ezekbe a kiállításokba ezeket a nem soás föliratú szódásüvegeket. De érdekes még, ami közel áll a szívemhez, a régi tokais pecsétes palack, ami gondolom, hogy ritka is, meg szép formája van, úgyhogy azt egy nagyon elegánsnak látom, és hiányolok egy ilyen palackot, például egy ilyen kivitelőzőt most egy jobb étterembe, vagy egy asztalra el tudnám képzelni. Információink szerint Kisteleken is megrendezésre kerül egy ilyen kiállítás. Mit lehet erről tudni, mikor jön ez létre, illetve milyen kiállítási darabokat tekinthetnek majd meg a lakosok? A tavasz folyamán tervezünk egy olyan időszaki kiállítást, ami itt a térség homoki szőlészetét, borászatát mutatná be. Tulajdonképpen ez egy vándor kiállítás, jelenleg Csolyos Páloson helytörténeti gyűjteményben látható. De természetesen szeretnénk kiegészíteni egyrészt a kisteleki adatokkal is, hiszen valamikor a Kistelek határában is jelentős szőlőültetvények voltak, filoxéra vész hatására kibontakozott jelentős telepítés, illetve voltak olyan szőlőbirtokosok, akik akár országos szinten is képviselték és megmutatták a Kistelek környéki területnek az adottságait, és valamilyen úton, módon természetesen majd ennek a kiállításnak a üzenetét is, illetve tárgyait is szeretnénk becsempészni, elsősorban a szódavíz, illetve a fröccs vonatkozására gondolok. Tehát mindenféleképpen úgy gondoljuk, hogy talán a mai kisteleki ember számára is egy fontos üzenet lehet, hogy valamikor az ősei felmenőik készítettek borokat, kedvelték ezeket a homoki borokat. Bízunk benne, hogy talán eljön majd az az idő, amikor újra fontosnak tartják, és talán találkozhatunk asztalainkon is Kistelek környékén előállított jó minőségű homoki borokkal. Honnan hallott erről a bor lovagrendről először? Ez egy csoda érdekes dolog. Én közel 20 esztendeje foglalkozom szőlőtelepítéssel, borászattal. Igaz, hogy végzettség szerint én pénzügy számvitellel foglalkozó szakember voltam. Míg nem, egy kedves barátom, akiről csupa véletlenül derült ki, hogy a Csongrádi borrend lovagja. Ez azért érdekes, mert Magyarország 22 nagy borvidékéből 4-5 emlegetünk igazán, és méltatlan. Én úgy ítélem meg, hogy akár most a délalföldi régiót tekintve is szinte nem is emlegetjük.
azt, hogy az Alföld, a homoki borvidék milyen csodálatos borterem. Amikor először mondta, hogy Fabi, te társulnál-e ahhoz, hogy ennek hírvivője legyél, és segítenél-e nekünk? Én azt mondtam, hogy örömmel, nem dicsekvésül, de tényleg a világ 86 országát jártam végig addigra borok miatt, borászatilag. És nagyon ráfér a magyar borok marketingjére az, hogy a hírvivők, akik lehet, hogy csak egy családi körbe, vagy egy baráti körbe, vagy egy kicsit szélesebb lehetőségbe, de előadják, hogy azért másról van szó. Mindig szomorú a lelkem, mindig, amikor külföldön vagyok. És csak az alsó polcon látom ezt, hogy magyar vörös. Akkor nagyon bajba vagyok. Bajba vagyok, meg se tudom magyarázni, hogy miért. Tehát nagy szükség van a hírvivőkre, nagy szükség van a magyar borok igazi marketingjére, hisz ennek hagyománya volt régen is. Hát nem hiába volt a királyi házak beszállítója például a Balaton felvidéken, amikor a nász éjszaka boraként a jufarkat a királyi házak lakodalmára, esküvőjére több száz éven keresztül a magyarok szállították, legutóbb a Habsburg házba is. Igaz, hogy lányok születtek elsőre, másodikra, mert mindig az volt a mondandó, hogy a nász éjszaka borán elfogyasztott borból föltehetőleg fiútod születik. Hát, vagy így van, vagy nem, de egy jó marketing azért ennek a bornak is kellett. És melyik rendhez csatlakozott, illetve milyen érzéssel töltötte az önt el, hogy sikeres felvételt nyert itt a Lohagrendhez? Ez egy csoda érdekes dolog, ugyanis itt a Szent Vince borrendben is többnyire férfiak vannak. Na most ők nem föltétlenül borászok, úgy, mint ahogy én sem. De egy a lényeg, közös célt szolgálunk, a bor jó hírnevét visszük. Egyszerűen bor szeretők, bor értők vagyunk, az urak is, kevésbé a hölgy, és a kevésbé én azt értem, hogy kevés a hölgy. Ez egy picit még furcsa, de minden esetre ők egy nyitott szívvel, nyitott lélekkel fogadták azt, hogy most hölgy borrendi tagot ajánlottak, és én végtelenül boldog vagyok, hogy a borrend tagja lehetek, hírvivője lehetek. Hanyadik alkalommal végzi előn a vincenapi jóslást? Hát ez hagyomány már most a Szent Vince borrend keretein belül, lassan a 20. alkalommal történik, ez, mint ahogy a nagymester is említette az avatáson. Mind a 20 alkalommal úgy alakult, hogy én vágtam a vincevesszőt, és még remélem, hogy sokáig fogom ezt tenni. Ez egy hagyomány, az alföldi szőlős gazda, mikor a télnek az első fele eltelt, ugye január vége felé, Vince napján kiment a szőlőjébe, és megnézte, hogy telelt az ültetvénye, hogy teleltek a szőlővezők, levágott egy pár szál veszőt, és bevitte a szobába, meleg szobába, vízbe rakta, és meghajtotta a szőlővezőt. Ez a lényeg a vincevesszővágásnak, mert a levágáskor, amit szemrevételezésre meg tud állapítani, az volt, hogy beérettette a vesző rendesen az év során, és hogy a rügyek szépen egyenletesen helyezkednek el a szőlőveszőn, illetve hogyha lepattintotta a rügyet, akkor a rügy alapján, a rügy színének a vizsgálatával meg tudta állapítani, hogy a rügy egészséges, a szép zöld színű a rügynek az alapja, akkor nincs probléma a fagyot illetően. És a hajtatás során pedig ugye a meleg szobában hamarabb kihajtottak a rügyek, mint kint a természetben, és amikor a meccés ideje elérkezett, a gazda már látta a benti veszők kihajtott ügyei alapján, hogy telelt a veszője, és így úgy tudott tervezni, és úgy metszette a szőlőjét. Ezt a hagyományt elevenítjük mi föl itt most minden évben, és ez történt meg most itt az Ókuszeszeri Emlékparkban, és bízunk abban, hogy a tél hátralevő idejében nem lesz olyan
hideg, olyan sarkvidéki hideg, ami a szöllőr ügyeit károsítja. Mínusz 18 fokig bírja a szöllőr ügye, az alatt már bizony károsodik, és ha lemegy még mínusz 20 alá, és akkor nem csak a rügy, hanem a vesző is elfagy, reméljük, hogy ilyen nem lesz. És mennyire voltak sikeresek az eddigi jóslatok? Hát azért az évek nagy százalékában azért bejött a jóslat, és jó termést tudtunk betakarítani itt az Alföldön. Ezek a mínusz 20 és az alatti zord téli napok, ezek itt az alföldi tájon sajnos előfordulnak, 10 évenként szokott ez előfordulni. Reméljük, hogy ez még jóval később ér ide, ez a mínusz 20 fok, és nem okoz kárt a szőlős termelőknek. És mit jósol az idei 2016-os évre? Hát, ha nem fogy el a szőlőnk, akkor a szőlő termés az jónak ígérkezik. Én azt gondolom, hogy egy jó évjáratnak nézünk elébe. A mostani állapot alapján. A megalapozott gyanú szerint két férfi 2015. szeptember 26-án az esti órákban Balázs János falunapon szórakozott. A két férfi 20 óra 30 perc körüli időben egy ismerősükkel találkozott a helyi buszmegállóban, ahonnan visszaindultak a rendezvény helyszínére. Útközben megrúgdosták a Széchenyi utcai ingatlan kerítésének léceit, amelyek megsérültek. Ezt követően megrongálták a közelben lévő óvoda kerítését is. A gyanúsítottak erőteljesen megrángatták a drótkerítést, melynek következtében annak tégla pillérei a járdára zuhantak, és magukkal rántották a pillérek között húzódó dróthálót is. A két férfit a rendőrök előállították a Kisteleki rendőrkapitányságra, ahol rongálás vétségének és garázdaság vétségének megalapozott gyanúja miatt büntetői eljárás indult ellenük. A Kisteleki rendőrkapitányság bűnügyi osztálya a nyomozást a napokban befejezte, és az ügyiratait vádemelési javaslattal a szegedi járási és nyomozó ügyészségnek megküldte. Ittas állapotban lévő személlyel történt rendőri intézkedés Kistelek belterületén január 15-én a késő esti órákban. A gyógyszeres kezelés alatt álló férfit akadozó beszéde, szétszórt járása, bizonytalan járása miatt a mentőszolgálat munkatársai biztonsági intézkedés keretében kórházba szállították. Szintén biztonsági intézkedés keretében szállítottak a mentők kórházba egy férfit január 19-én a hajnali órákban Balástya külterületéről, mivel tartani lehetett attól, hogy a férfi önmagában kárt tesz. A most következőkben a vincenapi vesszővágáson készült felvételeinket tekinthetik meg. Thank you.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeim! Szeretettel köszöntöm Önöket a Vince napi vesszővágás rendezvényünkön. Tisztelettel felkérem Kertész Pétert, az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark ügyvezető igazgatóját, hogy köszöntse a megjelenteket. Sok szeretettel köszöntöm a megjelent borbarátokat és borrendeket itt az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékparkban. Engedjék meg, hogy külön köszöntsem a Szent Vince borlovagrendet, hiszen velük már hosszú évek óta karöltve elevenítjük föl magyar népnek ezt a jeles hagyományát. Már eltelt egy év, hogy a borbarátok itt gyülekeztek az emlékpark területén, hogy levágjuk a Vince vesszőt, és ez alatt az egy év alatt az emlékpark új arculatot kapott, számos új fejlesztésen ment keresztül. Engedjék meg, hogy a hivatalos köszöntő helyett ezekkel a fejlesztésekkel dicsekedjek, illetve felhívjam az Önök figyelmét is, hiszen akik ide érkeztek, már rögtön láthatták az újdonságot egy új beléptető rendszerünkön keresztül. De ezen kívül megépítettük az új látogatóközpontunkat, és engedjék meg, hogy egy kicsit puskázzak, hiszen annyi fejlesztésen mentünk keresztül, hogy nehéz fejben tartani. Az új látogatóközpontunkban kialakítottunk egy információs teret, konferenciaterem mellett létrejött egy háromdimenziós mozivetítőterem, amit ajánlok figyelmükbe, illetve egy Hungarikum kiállítótér, ahol ma egy új kiállításunk fog nyílni, nemzeti italunk a fröccs címmel. Tekintsék meg! A feszti körképnek helyet adó rotundában négy új interaktív történeti és régészeti tárlatunk nyílt meg, így összesen ott 12 kiállítással várjuk az ideérkezőket. Tehát az emlékpark most már nem csak szezonális intézményként tud üzemelni, hanem egész évben látogatható, télen is, és szezonunkat tulajdonképpen ezzel a jeles rendezvénnyel kívánjuk megnyitni, amely jövő januárig fog folyamatosan tartani már. Felépítettünk egy karbantartó és örökségműhelyet, ahol főleg az oktatást helyezzük előtérben, és megújítottuk a skanzent is, hogy az új útvonalunk a mai napon arra fog elhaladni, hogy láthassuk az Ányási kápolnát, amelyet sikerült rekonstruálnunk, mellette egy temetőrészletet, ahol bemutatjuk a délalföldi temetkezések jellegzetességeit, felépítettünk egy stációt, és ha már Szent Vince vértanú napját ünnepeljük, akkor bejelenthetem, hogy több szent szobrot is állítottunk az emlékpark területén. Nem is húznám tovább az időt, hogy mindenkinek kellemes időtöltést kívánok a mai napra, fogyasszanak forralt bort, fogyasszanak új bort, zsíros kenyeret, a borbarátoknak jó szórakozást, a bortermelőknek pedig jó termést kívánok. Köszönöm szépen! Felkérem Kelemen Ferencet, a Szent Vince borrend alelnökét, hogy köszöntse a megjelenteket. Köszönöm a szót, szeretettel köszöntöm az itt megjelent, rendezvényünkön megjelent borbarát, hölgyeket, urakat, valamint a borrendeket, akik megtiszteltek minket ezen a mai rendezvényen. A mai programunk nagyjából ugyanaz lesz, mint évek során már kialakult, és ez tulajdonképpen a főcsapás iránya, a viceveszővágás, valamint a borkóstolás. A viceveszővágás, a szokott útvonalon elmegyünk a szegedi tanyához, ott főkertész barátunk metszőolóval a kezében megjelenik, levágja a viceveszőt, megvizsgálja a rügyet, és jósol nekünk. Hát a jóslat az ugye nem mindig válik be, az ő esetében se. Tavaly sikerült. De miért sikerült? Azért sikerülhetett, mert az időjárás is kedvezett. Mert ilyen tájt, amikor tényleg a szőlész emberek kimennek megvizsgálni a rügyeket, egyáltalán a veszőállományt, még a tél nem rúgta el a fogát. Ezután következik még a neheze, főleg a mostani világban, amikor úgy veszem észre, hogy ez a klímaváltozás, ez furcsa dolgokat produkál.
Ettől függetlenül a tavalyi jóslat az nagyon sikeres volt, az eredménye egy jó év, megfelelő mennyiségű bor és jó minőségű bor keletkezett, ami keletkezett, követtünk el mi borászok. És ennek az eredményét fogjuk utána a vicevesszővágás után megkóstolni. Fogadják szeretettel, fogadjátok szeretettel a csongrádi borászok fölhozatalát, az újbor fölhozatalát, és bíráljátok meg nyugodtan, ki ne köpjétek, de mondjatok véleményt, meghallgatjuk szívesen, ez is előrébb visz minket. Közte még lesz avatás, végig, tehát több program, ezekre szeretettel mindenkit meghívunk, és kívánjuk, hogy jól szórakozzanak, jól érezzék magukat, kóstolgassák a borokat. Köszönöm szépen a szót, ennyit kívántam. Köszöntök én is mindenkit, itt ezen a vicenapi vesszővágáson, Kalmár István, hegybíró vagyok Mórhalomról. Engedjék meg, hogy egy pár szót szóljak arról, hogy mit tapasztaltam itt ez alatt a kis rövid idő alatt, még ezeket a vesszőket levágtam. Előjáróban talán még annyi ugye hozzá kívánkozik, amit mindnyájan tudunk, hogy a télnek az első fele eltelt, és a szőlő szempontjából jól telt el. Szent Vince vértanú megóvta eddig az ültetvényeket a zord téli fagyoktól. Ugye azt tudjuk, hogy a szőlőr ugye mínusz 18 fokig kibírja a hideget, az alatt viszont már károsodik. Szerencsére ilyen hideg napok még nem köszöntöttek ránk, ezért azt tudom itt mondani, a vesszőket látva, hogy nincs gond a szőlő vesszővel. A szőlők szépen beértek, ruganyosak, megfelelő a bél és a háncs aránya, úgy látom, szép egészségesek a rügyek,
főrügyek, a mellékrügyek. Szép zöldek a rügyarapok, és arányosan be vannak rakodva a vesszők, tehát én most azt jósolom, hogy szép termés várható. 2016 évben is, tavaly is sikerült ezt eltalálni. Nyilvánvaló a jóslatnak a megvalósulásához szükségünk van Szent Vince Vértanú közben járására az égieknél, hogy a tél hátralevő idejében se jöjjön ilyen hideg, ilyen zord tél, és a késő tavaszi fagyoktól is óvja meg az ültetvényeinket. Na de ugye tudjuk, hogy ennél már modernebb eszközökkel is meg tudják ezt jósolni a tudósok, de mi ragaszkodunk a hagyományokhoz, éppen ezért én most egy szál veszőt a Vince veszővel átadok nagymester úrnak, egy szálat a házigazdának, és egy szálat én magam fogom majd meleg szobába vízbe tenni és meghajtatni, és az eredményről tájékoztatni fogom a szőlőtermelőket. Tegyék ezt önök is. Köszönöm, hogy meghallgattak is. Fáradjunk be Rotondába, és kóstoljuk meg a tavalyi év termésének az eredményét ott a csongrádi borászok által kínált borokból. Köszönöm szépen! Mielőtt bárki is tovább menne, köszönjük szépen hegybíró uramnak a jóslást. A következő Vince napkor majd megnézzük, hogy hogyan termett ez az egész jóslás. De azt hiszem, hogy hegybíró uram jól csinálja a dolgait, hiszen még eddig soha nem verték meg a jóslás miatt, úgyhogy köszönjük szépen. És hogy engedjék meg, hogy akkor a fiatalember itt nagyon szeretné elmondani a kis költeményét, a Andrásfalvi szerencse ödönt, úgyhogy sok szeretettel fogadják a kis költeményét. Szeretettel köszöntöm mindannyiukat. Nem mind a 2700 versenyt, mert csak a mai napra ért erre az alkalomra. Bor szívek erében a szőlő jövése. Összegyűlt, tudva mi végre a szőlő jövésének reményteli népe. Miután jósló metszetet vett, künn a serkenő borzongó szőlőben. Ceremónián hajlong alázattal, mindent szemrevéve. Könyvébe kerül a vessző, szűzi, de már áldott képe. Itt a szőlők hegyében jövendő bor áramlik, már is a szívek erében. Áldozó ünnep ez, fogantatás méze a borév méhében. Jövő jövesztő, borbiztató, borbátorító a borbarátok keblében. Kenyér, bor, munka, Isten hitében. Kezdő mozdulat az ember kezében. És hát a Vince, Vince, Vince itce. Künn a hegyben, hagyvilágban, alszik a táj, pihen a tőke, hódunyhában. De jön a Vince, megszemezi, csapra metszi. Elindul egy sejt a szárban, megpesdül a lelke, januárban. Künn a pince, bent a Vince, nyújtóznak az ászok, vígan vannak a borászok. Hogy megcsordul-e tavasz vágya, a pincében most isznak rája. Gurul a vígság hordószámra, csurrany bizony a lopók szára. Gurul, csengő pohárt emel, borvarázsol Vince, hogy a hegyen tele legyen palack, hordó és velük a pince. Iszunk rád, Isten éltessen Vince, igyál, de vigyázd a mértéket, mert túlcsordul az itce, és szűk lesz neked a pince, de tele is lesz veled a pince. Köszönöm, hogy meghallgattak. Isten áldja magad! Thank you.
Fabiola, 6762 Sándor Kalba, Homok Major, Gyömbér László, 6726 Szeged, Mária utca 18, és Gera József, 6900 Makó, Bánát utca 10 számoltó lakos, az alábbi levelet kapta. A Csongrád és Békés megyében működő Szent Vince Borrend azzal a neves szándéka alakult meg, boros gazdák, feldolgozó és az idegenforgalom területén dolgozó lelkes polgárokkal, hogy megismertessük megyénk szőlő és borkultúráját, segítsük a termőtáj szépségét, értékét hirdessük és szerezzünk támogatókat. Hisszük, hogy a kitűzött célokkal megyénk hírnevét növeljük, barátokat és támogatókat találunk. A személyes kapcsolat és a barátság sokat tud tenni az egymás megismerésére és támogatásában, ezért a Szent Vince Borrend tanácsa előterjesztés alapján ön érdemesnek tartja a neves feladat segítésében. Az avatási szertartás 2016. január 17-én az Ószuszta szerint történeti emlékparkban lesz a vicevesző alkalmából. Az előterjesztés alapján kívánom úgy önnek és családjának, hogy a Szent Vince Borrend tagjai között otthon érezzék magukat, és együtt munkálkodjunk a kitűzött célokkal. Sikeres avatási szertartás, tisztelettel dr. Fülöp Mihály, Szent Vince Borrend adó nagymestere. Kérem Mózes Fabiolát, Gyömbér Lászlót, és Gera Józsefet, hogy jöjjön elő. Erősítsék meg a fölkérő levelet, hogy elfogadják. Mózes Fabiola elfogadja. Gyömbér László. Elfogadom. És Gera József. Köszönöm szépen. Megkérem Nagy László ceremónia mesterünket, hogy a próbatételt tegye meg. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves itt tartozom barátaim, az időjárás ahogy hallottam, a nagymesterünk eléggé szoros küzdelemmel győzte le a nyitóbeszédet, hát akkor mi is megpróbálunk egy szoros avatási szertartást csinálni. Miután a tisztelt urak elvállalták a rendű borrendi avatást, én most fölkérem a nagymester urat, hogy egy nagyon rövid tájékoztatást, nagyon röviden a borrend történetéről, a zászlós borrendről. Hölgyeim és uraim, a Szent Vince borrend, ha megérjük december 8-át, már 2016. december 8-át, akkor az alapításunknak 25. évfordulóját ünnepeljük. Itt az Ópuszta szerint történelmi emlékparkban 20 alkalommal tartottuk már a viceveszővágást, és én úgy érzem, hogy méltó helyet kaptunk, illetve méltó helyen végzik azt a fölkérést, amiben az illetőknek a levelet megkapták, és szeretnének együttműködni a Szent Vince Borrend. A viceveszővágásnál két dolgot, hogy miért Vincenit választottunk szentünkül, illetve névadónk, mert bízunk abba, hogy az emberi munka az sorozzá fog segíteni azokhoz az eredményekhez, amit a természet biztosít. Kérem Nagy Lászlót, hogy a fogadalomtételt, illetve a próbatételt tegye meg a teremben. Köszönöm szépen, köszönöm a kapcsolat, rendes volt. Kérem tisztelettel, olyan szépen összegyűltünk az avatandó személyek mögötti borrendi barátaink, de miután az avatandó személyeket borrendi taggá avatnánk, ezért ajánlókat, vagy talán a mi nevünkben keresztapákat kell választanunk. Én fölkérem a keresztapákat, hogy álljanak az avatandó személyek közé, mögé. Én már úgy, ott is vannak, készültünk, kérem. Én fölkérem az első avatandó személy keresztapját. Egy rövid nacionálét mondjon az avatandó személyről. Megpróbálok nagyon rövid lenni, de ha közben egy kis kocogást hallanak, ami átmegy enyhe csattogásba, az nem pohárcsengés, hanem az én fogaim lesznek.
Nagy tisztelettel köszöntöm a résztvevőket, és megpróbálok tényleg nagy rövid lenni. Gera József barátomat próbálom bemutatni, akihez elég régi barátság, illetve borbarátság fűz. Ő Makorról származik, családi kötelékei is onnét származnak. Már a 70-es években szoros kapcsolatba került a borral, alapjában véve a nagyapjára való tekintettel, és onnét örökölte ezt a vénát. Most fog megnyitni egy bor szaküzletet, szintén üzleti kapcsolatai révén, Makon, aminek a címét rövid időn belül ő fogja közölni, ahova egy tiszteletteljes meghívás fog érkezni a borlovak tagok részére. Ennyi volt. Hintett a ceremónia mester, hogy ennyi volt. Tehát fogadjátok szeretettel Jóska barátunkat, és a későbbi borkóstolóban majd többet fog magáról mondani. Hát adom az. Köszönjük szépen, nagyon tartalmas, és reméljük azzal is válik ez a bemutatás. Most eltérünk a sorrendtől, mert tudom, hogy hosszan fog a barátunk beszélni a kedves nejéről. Én átadom a szót a Piti barátunknak. Jó napot kívánok! Tisztelt hölgyeim és uraim és rendtársaim, engedjék meg, hogy bemutassam Gyömbér László urat. Én azt tudom elmondani, hogy 1002 éve már ismerjük egymást, borbaráti és egyéb baráti kapcsolatunk van. Törzsköteles szatymazi, kérem szépen, ott született, általános iskoláját Szatymazon végezte, majd a Szegeden a milyen iskola? Radnóti gimnáziumba végezte, elnézést a puskázásért, majd Kecskeméten a Kertészeti Egyetembe, majd azt követően Budapesten a Kertészeti Egyetemet végezte. Szegeden lakik jelen pillanatban, annak ellenére törzsgyökeres szatymazi, és két lábon álló történet a mostan felavatott barátunk, rendtársunk, ugyanis, igen, a ceremóniamester mondja, hogy bővebben. Kérem szépen, el kell, hogy mondjam még azt, hogy a Szatymazmög Sándorfalva határait Botka László úrral vitatta, és a mi leendő rendtársunknak lett igaza. Kérjük egy hatalmas tapsot ezért. Köszönöm. Ez már politika volt, de gyöngyületás, sületás, vegyük fel a kiszúr. Tehát nincsen gond. Most következik a... Tisztelettel köszöntöm kedves vendégeinket, borrenditársaimat és a vendégborrendek képviselőit. Mózes Fabiolát hadd mutassam be. Jelenleg már egyetlen szőlőtőkéje sincs, de valamikor több százezer szőlőtőke telepítéséhez asszisztált, statisztált. Bizonyára mindenki ismeri a Villián szőlészetet, borászatot Kisharsányban, a Villányi hegység keleti, délkeleti lejtőin. Ez volt Magyarország első igazán korszerű borászata. Őneki volt, tehát a Villián szőlészet borászat kisebbségi tulajdonosa volt. 1993-ban kezdték meg a borászat kialakítását. Ehhez nem csak a hazai legjobb szőlészek, borászatok tulajdonosainak a közreműködését vették igénybe, de előtte a félvilágot összejárták a tulajdonostársak és munkatársak segítségével. Így többek között eljutottak Bordóba, eljutottak Dél-Afrikába, a Tábla-hegységre, ezen kívül az Egyesült Államokba, Kaliforniába, a Francis Ford Coppola pincészetébe is, ahol néhány centiméterre voltak a híres
Oscar-díjtól. Bravo! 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 1994-ben Bordeaux-ban teljesen ismeretlenként megnyerték a Villain Cabernet Sauvignon-nal az aranyérmet. Akkor ki se tudták... Jó, köszönöm. Ugye, hogy elég tüzetesen. Kérem tisztelettel, egy kicsit az idő előre haladtával. Én úgy ítélem meg, hogy egy rövid esküdjétállal csináljuk ezt az egész szertartást, méghozzá oly formában, hogy a borrend tisztparancsolatát utána el fogják mondani. Ez a legegyszerűbb megoldás. Én előre elmondom, önök mondják utána. Az első parancsolat. Nem a sok tuda szó, hanem a kapa termeszti a szőlőt. Nem sok tuda szó, hanem a kapa termeszti a szőlőt. Második parancsolat. Az első pohár az egészségi, a második a jókedvi, a harmadik a bánati, a negyedik pohár a gyalázati. Az első pohár az egészségi, a második pohár a gyógyi, a harmadik pohár a bánati, a gyalázati. Egy ez nagyon. Nem kell dicsérned a házborát, de ne is ócsárold azt. Nem kell dicsérned a házborát, de ne is ócsárold azt. Nagyon jó. Hatodik. Aki részegségében vét, bűnösségével józanít. Aki részegségével vét, az józanságával. Borbarát van, de bajbarát nincs. Borbarát van, de bajbarát nincs. És most jön egy lényeges. Nem mindegy, hogy a róka komázik, vagy az ember rókázik. Nem mindegy, hogy a róka komázik, vagy az ember rókázik. Soha nem tud az ember úgy berúgni, hogy utána lefeküdni ne tudna. Soha nem tud az ember úgy berúgni, hogy utána lefeküdni nem tudna. És egy lényeges, ezt mindenki talán tudja, hogy a bor kismértékben orvosság, nagymértékben gyógyszer. Kismértékben orvosság, nagymértékben gyógyszer. Kérem szépen, ez volt a tisztparancsolat. Most még egy ilyen utolsó talán illik a témához, hogy inkább legyen az orrod borvirágos, mint a fogad viszköves. Inkább legyen az orrod borvirágos, mint a fogad viszköves. Kérem szépen, ez lett volna a rövid fogadalomtételünk, de azért egy kérdést. Tudod-e, hogy mi az az, hogy kutyafej? Ugye, hogy kutyafej? Nem készítettem. Nem, van, nyilván nem. Kérem szépen, a gazdaságokban a töltésnél használt csapot nevezni kutyafejnek. Tudod-e, mi a gólyanyag? Nem tudom. Nem volt erőkapján. A gólyanyag az egy hosszú nyakú részből készült szerkezet, amit beledugtak a hordó, és ezek keresztül szívták. Mikrofonba! És tudod-e, mi az, hogy fickó? Nem. Kérem szépen, ez 5 literes fából készült mérőedény, ezt nevezik fickónak. Ez csak szakmai kérdés van. Nagymester úr, az elméleti részét a hallgatók becsülettel elvégezték, most jön a gyakorlati rész, ahol meg kellene állapítani, melyik a zászlósbor. Ehhez kérem a taktársakat, hogy kössék be a rendő avatandóak szerint. Kérem szépen, a két pohárból bor van, és az első avatandó személynek adom. Tessék, megkóstolni az egyik észre. Jó. Fehér.
érezőben az fehér. Tessék a másikat megkóstolni. Vörös. Vörös. Ez kérem szépen az ásványvíz kategória. Gyönyörű a sejhez bársonyos győző. Szent királyi! Egy igazi 40-es pasi platóján egy őszűrő vörös úr. Gyönyörű, gyönyörű. Jó, hogy nem tudtam ilyennel bevenni. Ez, mint hogyha víz lenne, és nem tudom, hogy Szent Királyi, vagy valamelyik másik. Csak melléki, tökéletes volt. Köszönjük szépen, másik. Hát még a bölcsődbe is ilyet szerettem volna kóstolni. Egy nagyon szép fehér bor. Köszönjük szépen, kérem szépen. Bravo! A szertartást elegettettek az urat. Kérem tiszteltel, miután a gyakorlati próbatételnek is elegettettek a kedves kollégák, így a nagymesterúnak jelentem, hogy a kollégák a próbatételnek elegettettek, így az avatási szertartás folytatására fölkérem. Köszönöm szépen! Jó föl! Köszönöm szépen! Nem elég jó tisztelt Zorrendi társaknak és a ceremónia vezetőnek is mondom. Urak, legyetek kedvesek hangot adni a nagymesterre! Köszi! Tehát köszönöm szépen! Úgy a ceremónia mesternek, mint a nagymester barát, többi mester barátaimnak, meg Zorrendi társaimnak, meg mondom, Szentgyörgyi Győző, néhai Szentgyörgyi Győző, mikor a borrendről beszéltünk, azt mondta, hogy ez férfi játék és szórakozás, de ezt komolyan kell tenni. Tehát alapvetően ez a komolyság mindenkire vonatkozik, függetlenül attól, hogy fúj a szél, esik az eső, vagy zuhog. Tehát alapvetően itt elfogadtuk a jelölőknek a kandidálását, és kérem, hogy a kezüket tegyék a ivás könyvére, és utána mondják az esküszövegét, vagy a fogadalom szövegét. Az én utánam a nevet kérném. A keresztapáknak tegyék a kezére, az a keresztezőknek a vállára, mert ők vállalták azokat, hogy figyelemmel kísérik a borrendben lévő illetőnek a pályafut, nem pályafutását, tehát a munkáját segítik, és együtt fognak dolgozni. Én ünnepélyesen fogadom a Szent Vince Borrend nagymestere, és minden tagja előtt, hogy hű, és odaadó tagja leszek a Borrendnek. Tudom, hogy a homok nem egy könnyen adja meg magát, az ott termelt bor minden cseppjét, féltő gonddal védem, s ha tehetem, szomjam ezzel oltom. Köszönöm szépen! Yeah.
A Szent Vince borrend hirdetőjé fogadott. A Szent Vince borrend hirdetőjé fogadott. A Szent Vince borrend hirdetőjé fogadott. Hölgyeim és uraim, a Szent Vince borrend hirdetőjé fogadása, igazolása egy oklevéllel történik meg, amelyben igazoljuk. Hogy Mózes Fabula, Fabiola, a Szent Vince borrend hirdetője. Gyömbér László, a Szent Vince borrend hirdetője. És Gera József, a Szent Vince borrend hirdetője. Kapnak egy szignumot a nyakukba, amely arra jó, hogy ha van bor, akkor van miből inni, pohár van, és egy névre szóló bor, amelyik emlék arra kapcsolatosan, hogy itt történt a avatása. Ezen kívül kapnak egy négy-egy kártyát, Mózes Fabiola, Gera József és Gyömbér László. Hölgyeim és uraim, remélem, hogy a hideg ellenére otthon érezték magukat, és azt a mondást, amit mondtam, hogy ez férfi játék és szórakozás, ezt mindenki vegye komolyan. Köszönöm szépen! Hölgyek és urak, hogyha már itt újabb tagokat avattak itt az legények a Szent Vince borrendnél, engedjék meg, hogy már tovább nem húzom az önök idejét, és azt mondtassam, hogy menjünk a látogatóközpontba egy kis borralborra, de hogy idézzek egy nagyon szép délalföldi muzsikából, mert aki a bortolázik, vagy hosszú útköp, vagy rókázik úgy, mint én. Isten éltek fel, éve! Magyar Kultúra Napja alkalmából együtt szól a Nemzet című rendezvényre került sor a Művelődési Házban, amihez a Kistelki Általános Iskola tanulói is csatlakoztak. Ezen rendezvény keretein belül az ország több ezer diákja szavalta el együtt a himnusz első verszakát, illetve több más verset is. Stábunk Papné Guba Évát kérdezte az esemény részleteiről. A mai napon együtt szavol a Nemzet című rendezvényre került sor, melynek keretein belül az ország több iskolájából ugye több százezer diák szavol együtt. És ugye ezen belül a Kisteleki Általános Iskola is részt vett.
Mi a célja pontosan ennek a rendezvénynek? Ennek a rendezvénynek az a célja, hogy 27 éve ünnepeljük ezen a napon a Magyar Kultúra Napját, és hogy minél inkább a fiatalokban is tudatosítsuk a nemzeti összetartozást, a nemzeti érzékeinket, a nemzeti eszméket. Én azt gondolom, hogy ennek egy nagyon fontos eszköze, lehetősége egy ilyen közösen elmondott, nagyon-nagyon szép verseknek az elszavalása. A Kisteleki Általános Iskola második éve lakozott immáron ehhez a programhoz, tavaly a felső tagozatosokkal, és az idén pedig már a harmadik, negyedik osztályosok is bekapcsolódtak a felső tagozatosok mellé, tehát összesen 420 tanulónk kapcsolódott be ehhez a mozgalomhoz. Igazából itt a magyar országhatárain belül, illetve a külföldön élő, vagy külföldön lévő általános iskolák, vagy iskolák kapcsolódnak ehhez a programhoz, és ebben az időpontban pontosan 10 órakor mindig a himnusz első verszakával kezdődik ez az együttszavalás és egy szabadon választott, illetve meghatározott verssel. Tavaly a Szózat, az idén pedig Petőfi Sándor nemzeti dala volt az a vers, amelyet több tízezer fiatal mondott el 10 órakor egyszerre. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan szép kezdeményezés, amely mindenféleképpen megérdemli azt, hogy mi is csatlakozzunk, és a jövőben is próbálunk ehhez a mozgalomhoz csatlakozni. Egy internetes felületen kell regisztrálni annak az iskolának, aki ehhez a programhoz szeretne kapcsolódni, és igazából ezután az esemény után az itt készült, az iskolában készült felvételt fel lehet tölteni a YouTube-ra, és ott azt mindenki láthatja, hogy melyek voltak azok az iskolák, akik ezen a napon tényleg együtt szavaltak. És a csatlakozáshoz esetleg vannak kritériumok, tehát vannak különböző feltételek, hogy valaki csatlakozhasson, vagy bárki megteheti ezt? Igazából ez általános iskolák részére, vagy intézmények részére volt a csatlakozás, és egy kapcsolattartót kell megnevezni, illetve körülbelül meg kell mondani, hogy hány tanuló, hány gyerek fog részt venni a programon. Tehát semmiféle különös más feltétele a regisztrációnak nincsen. Most következő mesefelolvasásunkban Ingrid Ube, Bömbölő Balambér, az Oroszlánok című meséjét hallgathatják meg kicsik és nagyok, Molnár Éva hangulatos előadásában. Jó szórakozást kívánunk! Az oroszlánok. Azért csak jól vigyázz, ha majd eléred a nagy tisztást, intette Fivike. Ott lakik az oroszlán, meg persze az egész családja. A kis balambér az oroszlántól ugyan félt, mégis ment tovább. Tap-tap, tap-tap, csattogtak a tapancsai, az erdő meg egyre sűrűbb lett, egyre sötétebb. A kis macinak vigyáznia kellett, hogy el ne tévedjen újra. Egyszerre megpillantott egy jókora tisztást. Hát ez lesz az a nagy tisztás, gondolta, amelyikről Fifike mesélt. Óvatosan lépkedett, úgy rakta egyik lábát a másik előtt, hogy szinte lebegett. Végül ő legalábbis így érezte. Már-már úgy látszott, nincs is semmi gond, amikor hirtelen kiugrott a sűrűből egy hatalmas állat, és elzárta a kis bömbölő útját. Hová sietsz? Kérdezte a mély hangú állat. Márkus Mókus, hogy igyekszem, felelte Balambér, a szüleimet akarom hazahívni. A szüleidet? Igen, látogatóba mentek. Márkus Mókushoz. No persze, és a szüleim meg medvék, és én is medve vagyok, vagyis csak mackó. A bundás állat mély torok hangon elnevette magát. Hát te, kérdezte a kis bömbölő, te meg talán az oroszlán vagy? Én vagyok Lea, a nőstény oroszlán, Leó felesége. Látom, te még nagyon tepertő kis medve vagy. Szólíts hát Lea néninek. És hát épp ez az, én meg nagyon kisi medve vagyok, de a szüleim nagyra nőttek ám, és rettentő erősek, és itt vannak ám a közelben. Nevetett erre már Lea az oroszlán, és így kiáltott. Gyerekek, bújjatok elő! Itt van egy kis mókás, neve nincs Mackó, de játszhattok vele. Mókás, meg neve nincs. A kis bömbölőt sértették ezek a szavak, de hát ha játszani lehetett, se baj. A
két kis oroszlán szökkent elő a bozótból. Oda telepedtek az anyjuk mellé, és csak bámulták Balambét. Aztán nekilódultak. Odaugrottak hozzá, szagolgatták, simogatták, és mindenféle közös játékba kezdtek. Fogócskáztak, bújócskáztak, hemperegtek, bukfenceztek. A késbömböllő brummogott, az oroszlán kölykök megmorogtak, vicsorogtak, valahogy így. És semmi arag nem volt, fikasznyit sem, csak örültek egymásnak. Még el nem fáradtak valamennyien, és ekkor megelégelték. Lea, az oroszlán mama meg így szólt. Gyerekek, ennyi, nem szabad. Vigyáznom kell rátok, tudjátok? Rám is, Lea néni, kérdezte Barna Balambér. Hát rád is, te kis brummogó, hisz picurka vagy még medvének. Szívem szerint azt tanácsolom, hogy szedd az érhágy jobbra-balra, itt ne érjen Leo az oroszlán. Vagy hát mit is mondjak, látom, fáradt vagy. Kicsit még olhat, nem bánom. De ha eljön a pillanat, a legvérső tűnés, de rögvest. Köszönöm, Lea néni. Azzal a kis bömbölő már aludt is, és arra ébredt, hogy egy jókora oroszlán mancs érintette meg a fejét. Ébresztő, kicsikém! Balambér ásított egyet. Köszönöm, Lea néni! És jó éjszakát a továbbiakban! Már iszkolt is, be a sűrű bozótba, de akkor rémülten megtorpant, mert egy dörgő hangot hallott. Megjött Leo a nagy oroszlán. Ilyen bömbölést a kis bömbölő Balambér még nem hallott. A lába a földbe gyökerezett. Aztán elinalt, de tudta, hogy soha életében nem fogja elfelejteni ezt a szörnyűséges hangot, meg ezt az édes kalandot. A szénmonoxid mérgezés veszélyére figyelmeztet a Csongrád megyei katasztrófavédelmi igazgatóság. Szénmonoxid ölhet. A szénmonoxid érzékelő életet menthet. Szellőztessen rendszeresen. Ellenőriztesse fűtőberendezését, kéményét. Adjon esélyt az életre. Legutóbb 2016. január 12-én történt halálos kimenetelű mérgezés Kübekházán, ahol egy idős asszony vesztette életét. Január 11-én pedig az esti órákban szállított kórházba három gyermeket és egy felnőttet a mentőszolgálat szénmonoxid mérgezés gyanújával földeákról, ahol egy átfolyó rendszerű vízmelegítő okozhatta a balesetet. A szülők nem sérültek meg, a három gyermek a szegedi Klikkán töltötte az éjszakát, az esetleges információk alapján enyhe szénmonoxid mérgezést szenvedtek. Az idei fűtési szezonban csak Csongrád megyében összesen 8 esetben riasztották a katasztrófavédelem olyan esetekhez, amikor szénmonoxid mérgezés zsenúja merült fel. 2015. szeptember óta 4 olyan halálos kimenetelű baleset történt, amely kapcsolatba hozható a gyilkos gázzal. A balesetek kapcsán további 7 ember, közöttük 3 gyermek került kórházba a mérgezés tüneteiben. A megyében történt mérgezések okai minden esetben a nem megfelelő levegő utánpótlásra, valamint a gázfogyasztó berendezések nem megfelelő műszaki állapotára vezethető vissza. A szénmonoxid az emberi érzékszervek számára láthatatlan, hisz ez egy színtelen, szagtalan, íztelen, a levegőnél egy kicsivel könnyebb, mérgező gáz, amely tökéletlen égés során jön létre. Belélegezve gátolja a vér oxigénszállító képességét, mivel erősen kapcsolódik az oxigénszállító hemoglobinhoz. A szénmonoxid mérgezés nehezen észrevehető, hiszen annak tünetei rosszulét, szédülés, fejfájás, hányinger és fáradtság könnyen összetéveszthetőek egyéb betegségek tüneteivel.
magas szénmonoxid koncentráció esetén ájulás és néhány percen belül halál is beállhat. Ez a gáz annyira mérgező, hogy ha lakásunk levegőjének 1,28% térfogatszázalékát eléri, 3 percen belül halált okoz. Mivel a szénmonoxid mérgezésnek gyakorisága megnő a téli időszakban, így tévesen a fűtési szezonnál hozzá kapcsolatba, pedig az év egészében jelenlévő veszélyről van szó. A szénmonoxid veszélyes mennyiségű feldúsulása a lakásban alapvetően 3 okra vezethető vissza. Nem megfelelő állapotú, nem megfelelően karbantartott tüzelő és fűtőberendezések. A nyílt lánggal égő berendezés levegő utánpótlása nem biztosított. Nem megfelelő állapotú, nem megfelelően karbantartott égéstermék elvezető berendezések. A balesetek megelőzését úgy alapozhatjuk meg legjobban, hogy a tervezéssel, kivitelezéssel és az üzembe helyezéssel megfelelő szakembert bízunk meg. Soha ne becsüljük alá ezeket a feladatokat, a tervező, a tervek szerint eljáró kivitelező és az üzembe helyezéshez szükséges szakemberek gondos munkája garantálja a rendszerek biztonságos működését. A hőt termelő berendezések üzemeltetéséhez nélkülözhetetlen az égéshez szükséges oxigén. Egy köbméter földgáz tökéletes elégítéséhez például körülbelül 10 köbméter levegő szükséges. Azok a berendezések, amelyek nyílt égésterűek, vagyis a szoba levegőit használják az égéshez, szellőzőkön és az ajtók és az ablakok légrésein keresztül juthatnak oxigénhez. A fűtési költségek csökkentése miatt napjainkban igen népszerű a régi nyílászárók cseréje és helyettük jól szigetelő ajtók, ablakok beszerelése. Az évszázadokon át használt fakeretes nyílászárók légrésein az égéshez szükséges levegő akadálytalanul áramolhatott be a lakótérbe. Az újonnan beszerelt, jól szigetelő nyílászárók légátteresztő képessége minimális, ezért jelentősen csökken az épületbe bejutó oxigén mennyisége. Ha más módon nem biztosított a levegő pótlása, akkor a tüzelő berendezés gyorsan elhasználja az égéshez a helyiség oxigénjét, és minimális vákum keletkezik. Így a levegő utánpótlás hiánya miatt a kémény, bármennyire megfelelő műszaki állapotú, nem képes az égés terméket elvezetni, szellőzése megfordul. Egyre tökéletlenebb égés alakul ki, és a szénmonoxid halálos mennyiségben való megjelenése csak idő kérdése. Gyakori, hogy a szellőző rácsokat takarékossági szempontok miatt letakarják, ami roppant veszélyes. Fogadjuk meg a régi tiltó táblák tanácsait. A szellőző nyílások eltakarása tilos és életveszélyes. Egy lakásban az épületgépészeti berendezéseket összességében kell kezelnünk, rendszerként kell rájuk tekintenünk, nem pedig mint egymástól független fűtő, főző, melegítő eszközökre. Az egyik akadályozhatja a másik levegő utánpótlását, együttes üzemeltetésük így halálos gázkoncentrációt is eredményezhet. Az épület szellőzésére kiható átépítés során minden esetben konzultáljunk szakemberekkel. A lakásban lévő por és pára szennyezi a tüzelőberendezés hőcserélő felületeit és gátolja az égéstermék elvezetését, ami szintén kedvez a szénmonoxid keletkezésének. Indokolt megfelelő időközönként, akár évente is a gázfogyasztó berendezéseket szakemberre felülvizsgálhatni. Ez egyébként a berendezések olcsóbb üzemeltetéséhez is hozzájárul. A legtöbb tüzelőberendezésnek elengedhetetlen része a kémény. Amennyiben a kémény járata leszűkül, behulló tégla, vakulat, beköltöző madarak, darazsak miatt, akkor a helység levegőjét használó, lánggal égő berendezés égésterméke visszáramlik a lakásba. Ha ez bekövetkezik, a lakásban lévő levegő szénmonoxid koncentráció drasztikusan megemelkedik. Szénmonoxid mérgezés esetén több dologra is figyelnünk kell, ha a bajba jutottakon segítünk. A helységben vagy akár az egész lakótérben még mindig kimutatható lehet a mérgező gáz, ezért azonnal hozzuk ki a bent tartózkodókat és ne lélegezzünk az érintett területen. A szabad levegőn helyezzük biztonságban a mérgezés szenvedett embereket, ájulás esetén pedig alkalmazzuk a stabil oldalfektetést. A lehető legrövidebb időn belül kérjük szakszerű segítséget, értesítsük a katasztrófa védelmet és a mentőket az ismert segélyhívó számokon. Amennyiben lehetőségünk van a tüzelőfűtő berendezés biztonságos lekapcsolására, a szellőztetésre és a gázrendszer főcsapjának elzárására, ezeket is tegyük meg. Ha valaki magán érzi a szénmonoxid mérgezés tüneteit, azonnal menjen a szabad levegőre és tárcsázza a 112-es számot, vagy a katasztrófa védelem műveletirányítási központját a 105-ös segélyhívó számon. Ha minden óvintézkedést megtettünk, tehát a berendezéseinket, épületgépészeti rendszerünket műszakilag megfelelő állapotba tudjuk, biztosított ezek levegő utánpótlása, tisztában vagyunk az együtt üzemeltetés veszélyével, valamint beengedtünk a kémény seprőt a lakásba, akkor megfelelő biztonságban tudhatjuk magunkat, szeretteinket és a háziállatainkat. Azonban még ez sem zárja ki a hirtelen meghibásodásból fakadó szénmonoxid mérgezés veszélyét. Ha növelni akarjuk a biztonságunkat, akkor érdemes szénmonoxid érzékelőt vásárolni.
Gondoskodj arról, hogy a kéméseklők a rendszeres ellenőrzést elvégezhessék, az ellenőrzéskor pedig az összes gázfogyasztó berendezést mutassuk meg a szakembernek. A feltárt hiányosságok megszüntetésével együtt járó költséget ne tekintse feleslegesnek, az a biztonság alapfeltétele. Rendszeres időközönként vizsgáltassam meg, hogy a tüzelőberendezései megfelelőek. Körültekinten üzemeltesse tüzelőberendezéseit, mindig gondoskodjon megfelelő levegő utánpótlásról. Használjon szénmonoxid érzékelőt, válaszol megfelelő típust és tartsa be a gyártó előírásait. Teremlabdarúgó bajnokság során a Vénfecskék és a Huszvarna is megküzdött egymással. A most következő felvételünkön ezt a mérkőzést tekinthetik meg. Thank you.
Come on!
Thank you.
számít már majd be. Most figyelem, figyeltem. Ha figyelek, akkor szar.
Thank you.
következő adásunkat január 26-án, kedden este 6 órától tekinthetik meg, melyben aktuális és rendezvényfelvételeinkkel jelentkezünk. Keddadásunk ismétlését vasárnap délelőtt 10 órától, még pénteki adásunk ismétlését vasárnap délután 2 órától tekinthetik meg. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!